Szavarla jó öreg csalló kezi. Jaj, de szép ez a Leánka, úgy igizi. Tiszta arra rám hasonlít. Csak ennek még nincsen becsavarva a haja. Ennek ki van vasalva. Nekem volt ballagásom, nem emlékszik rá. Volt, ha, hisz szavarta a verséket a mikrofonba. Ja tényleg, belesültem ma, beugrott. De Gizi, ha miért van ennek így kifestve a szeme? Mikor volt ennek ilyen színű a haja? Meg Pia, hogy fő vannak turbózva a ciciáia? Én ha így néztem volna ki, apám végigvágott volna síléccel. Hát akkor az volt a divat, most még ez. Nida, hogyan kacsingatnak rája a legények a Pia? Hallotta, legi? Mondja a igazgatónő a beszédet, ne zavarjuk őt. Na jó van. Máma lesz az iskolai dálénybaj a bankett, ma jól ide jövök, nos meg lesem ütet. No várjál csak. Jakubik Jalán, elballagott ez a büdös Leánka. Jaj, mara szép egy ballagás volt megkő azt otthanni, csak minek kő a virág mellé borítékot anni? Ezt nem tudom én se. Hisz nem áll volna virágú, a pizzá is mit csinál fönt, szemöldökit kiszedeti lent, feszt meg furt epilál. No de, megnézném én mit csinállal lesz bankét mámú este, belopódzok hátúrúnos, állásák edek csömbbe. Este a banketten. Jaj, bújjak ideje. Marha jó helyet találtam innen mindent látni. Jaj, te kőpisánom. De muszáj visszatartanom. No, hunale, Janko, nézzem. Annema. Fordulj meg. Ja, az se jó. Ja, az a üvegnél, ja. Ha hogyan tőttögeti? Pia, ezek véket se íznak mellé. Pia, ugyan csókulódzik, Nida. De legalább nem engedi magát olyan könnyen. Ja, de! Ha mindjárt kifutok rájuk, én... Ah, meg te! Nem magyar ütet! Mit képzelsz? Ha kinek a fia vagy? Mindjárt főhílom anyádot, én. Már igaz, hogy ma elmúlt régen 18-a ídes, de ilyenkorral ne legyen még ivalszotrú híres, meg masrúsé. Várjon még a főiskola, tanuljon ki nekem, ha ne kelljön majd dolgoznia, mert azt én se nem szeretem. Gyere velem haza így, és elmúlt már 10 óra. A fotelba elalszunk, majd megint kalambóra.